Sziasztok, Fruzsi vagyok. Bárki, aki konszignációt készített, tudja, hogy mennyire bonyolult megtalálni a mezők összevonása funkciót. Így ebben a videóban ezt nézzük meg történetesen. Egy mezőbe belerakjuk a jobbos és a balos ajtókat, és mellé megjeleníti azt, hogy ebből mennyi darab van. Ez a funkció nagyon rejtetten van benne, úgyhogy nézzük is meg, hogy ezt hogy kell előhozni. Alapesetben, hogyha kilistázzátok, azt láthatjátok, hogy hiába van ugyanaz a konszignációs jelölése, hogyha nyitás iránya más az ajtónak, ketté dobja, még hogyha az elemek összevonása be van pipálva a konszignációdnál, akkor is. Ha kiveszitek a pipát, eleve akkor minden egyes elemet szétdob. Hogyha az elemek összevonását bepipáljátok, akkor az ugyanolyan elemeket összedobja, de így is, amit egy kicsikét is más, az szétdobja. Viszont, hogyha rámentek a kívánt sorra, amit össze akartok vonni, megjelenik itt ilyen 2 négyzet. Arra rámentek, és megjelenik a mezők összefűzésének a beállítása. Itt bepipáljátok, hogy minden érték, és itt kipipáljátok még, hogy mennyiség hozzáadása. Rámentek, hogy oké, és ekkor fogja nektek egy mezőbe összevonni a kívánt értékeket. Remélem hasznosnak találtátok a videót, találkozunk legközelebb is. Sziasztok!